Megkérjük, hogy szaladjanak ki. Hát ennek teljesen bizarr hangulata volt. Azért lássuk be, Zsolt. Fél évvel ezelőtt valaki azt mondja neked, figyelj, te Zámbó Jimmy-t fogsz énekelni az egész ország előtt, akkor nem biztos, hogy elhiszed. Elcsodálkoztam volna rajta. De voltak egyébként szép magas hangjaid, ugye az előző hetekhez képest. Tehát úgy mentünk. Mondjuk ahhoz képest nem nehéz. Hát az én 4,5 oktávom, az maradjunk hát a másfélben. Fél meg volt, de... De ami nagyon nehéz, hogy itt azért egy stabil szólamtartásnak kellett lennie, és megvolt, mert azért keményen tercelt ugye a Judy. Keményen tercelt? Hát ja, ezt nálunk így mondják. Keményen tercelt. Ma is tanultál valamit, Tibi? Ennyi? Igen. Magyarul el lehet menni az erdőbe, hogyha valaki egy másik szólamot énekel fölötted, pláne hogyha nem gyakorló énekes vagy, hanem mondjuk boxoló. És ezt itt tudtad tartani, teljesen rendben volt. Csodálatos volt ez a tejfakasztónak induló buli, aztán kiderült, hogy itt egy másik asztonka is van, aki nem nagyon örült ennek a bulinak, de hát ez nagyon helyesek voltatok, és egyébként a tánckar hadd dicsérje meg, mert eddig mindig ugrottak ilyen flikflakot, meg mit mondtál, mit kellett ugrani? Azok az zömében én ugrom egyébként, igen. Mindegy, tök mindegy. De színészi teljesítményüket is maximálisan ki kell emelni. Egyszerűen nagyon helyesen egymásra találtatok, és hétről hétre azt figyelem, hogy próbáljátok egymást támogatni ezekben a furcsa szituációkban. Na, én nagyon szeretlek benneteket, ennyit tudok mondani. Nagyon jó, Kuki. Igen, pont ezt akartam volna mondani, mint Andi, hogy a színészkedés, ez zseniális volt most. Hát Madár, figyelj, olyan kis... Félus... magasan is énekelt, bocsánat, igen. De, és tényleg mondja Andi, hogy... Néztünk egymást is, mikor elkezdtem magasan énekelni, hogy ez nem volt hamis, lehet látni, hogy felnőtt, és nem vedettem, hogy itt vagytok az elődöntőben gyerekek. Hát azért vagytok itt, mert jók vagytok, s kész, ennyi. Köszönjük szépen. Rajtatok is múlik, hogy mennek-e tovább, Tibi. Egy csomó dolgot megtanultam ebből a produkcióból. Az egyik az, hogy tényleg ne menjél haza, hogyha nagyon részeg vagy négy haver nélkül. Tehát kell a fedezi. A másik az, hogy a négy srácból egyébként az egyik haverod olyan részeg volt, hogy elkezdett izét ilyen fehérje habot verni, már közben a mata részegen. Őnek külön gratulálunk ehhez. És jó tudni azt, hogy egyébként erre a szintű részegségre egy jó asszony órákon át kevergeti a száraz jeget, tehát hogy az valószínűleg jó a részegségre. Az mindenképpen jó észre. Leves volt. Mi volt? Zacskós leves. Leves volt, tényleg? Jégleves. Tényleg. Kiemelném ezt a rózsaszín 50 árnyalata, ilyen kis játékot, amit láttunk a színpadon, hogy a Judy kezdett megbocsátani. Ez meg volt? Ahogy már még kérette magát, de már igazából ő is akarta. És akkor a folytatásról ne beszéljünk, hogy mi történt a Sparhelten, de alapvetően jó volt látni ezt, és én is még megint szóba akartam én is hozni a tejfakasztót, úgyhogy még egyszer gratulálunk. Cuki volt, édes produkció volt. Köszönjük. Na nézzük a pontokat, Kuki. Én jól éreztem magam, imádlak titeket, 10 pont, nincs mese. Köszönjük szépen. Jó kezdés, Andi. Amiket elmondtam, amiatt alátámasztom, hogy 10-et adok nektek én is. Pontos, stabil szóra. Megszaladt a zsűri keze, és jön Tibi. Marha hálás szerep lenne most 9-et adni, ugye? 10 pont. Köszönjük szépen. Pont, hát ez az első maximum pont.